Fájdalmasan korai halála előtt sem tudtuk, miért nem szerepelnek Őri István dagerotípiái, illetve analógiái a fényművészet magyarországi panteonjában. A kérdésre gyaníthatóan nem lesz válasz. Az egyik része a megnyitó szövegemnek az, hogy amit Őri Tóttal csak kettesben megéltünk, és ha mindezt megírnám, a magyar történelemkönyv 10 kötetese kevés lenne ahhoz, hogy kinyomtassuk, és amit csak velem csinált, és amit a többiekkel, hány kötetre rúgna, hány filmet érne meg. Igen, Őri Tóth mindig itt volt, Őri Tóth mindig jókedélyű volt. Portréi határozottak, történelmi utalások az életre, hol legyen az megharcolt, vagy éppenséggel bársonnyal burkolt. Erdélyi képei önmagukért beszélnek, az eredő és az eredendő mélységes tiszteletével. A varázslat elfogadása kockáról kockára. Mindenekről egy nagy szívű bohém volt Pista, aki remek szakember volt. Nagyon magas szinten űzte a mesterséget, de túl ezen minden olyan jó tulajdonság megvolt, ami egy szabadon gondolkodó és működő fotóművésznek, művésznek élik tartsajába lennie. Keressük az arany háromszöget, nem találjuk. Kell-e? Igen. Az analóg laborok sötétségében kereste és találta meg az utat a tisztasághoz vezető fényhez. Jó, hogy itt volt velünk újra.